Sziasztok, és nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Én Hak Dominik vagyok, ez pedig a harmadik űr YouTube csatorna. Ebben a videóban Platón barlang hasonlatáról szeretnék beszélni. Ezt a témát valamelyest már említettem a tudásról szóló videóban. Ha esetleg érdekel a tudásfilozófia alapjai, bátran ajánlom megtekintésre. Fontos először is tisztázni, hogy Platón Szókratész közvetlen tanítványa volt. Habár a barlang hasonlatot formálisan Platónnak tulajdonítjuk, mivel ő írta le, ugyanakkor a hasonlatot Platón írásában úgy olvashatjuk, mint Szókratész gondolatát. Így a leírt dialógus keretében, bár Szókratész gondolataként jelenik meg, azonban a legtöbb tudós úgy véli, hogy Platón a saját filozófiai nézeteit is Szókratész szájába adta írásaiban. Ekképpen a barlang hasonlat valószínűleg Platón eredeti gondolata lehet, nem pedig Szókratészé. Azonban, ha valaki azt mondja, hogy a barlang hasonlat Szókratészhez köthető, természetesen az is helytálló lehet bizonyos értelemben. Nos, talán nem túlzás, ha azt mondom, hogy a történet minden idők egyik talán legbefolyásosabb filozófiai metaforája, amely bár komplex, de érthető és jól látható nyomokat hagyott maga után. Nos, Platón híres barlang hasonlata az Állam, vagyis görögül a Politeia című művében található. Az általános vélekedéssel ellentétben az Állam nem egy könyv, hanem 10 különböző témával foglalkozó könyv együttese, amely időszámításunk előtt 380 körül íródott, közvetlenül a hellenisztikus kor előtt. A hellenizmusról egy külön videó szól, amelyet az i betűre vagy a leírásban található linkre kattintva találhattok meg. Nos, az Állam egy filozófiai párbeszéd, ahol Szókratész többek között a tökéletes államról, illetve magáról az igazságosságról, mint fogalomról beszél, vitatkozik. A bizonyos barlang hasonlat egészen pontosan a 7. könyvben jelenik meg, és Platón metaforikus módon mutatja be, hogyan érzékeli az ember a valóságot, hogyan érheti el az igazi tudást, és annak milyen hatása van. A hasonlat egy csoport emberről szól, akik egész életükben egy barlangban vannak láncra verve, és így születésüktől egészen haláluk napjáig csupán a barlang falára vetített árnyékokat látják. Ezek az árnyékok jelentik számukra a teljes, látható valóságot, ami egyértelmű, ugyanis soha nem láttak még ezen kívül bármi mást. Azt is mondhatnánk, hogy nincs egyéb viszonyítási alapjuk. Azonban Platón eljátszott a gondolattal, hogy mi lenne, most mindegy, hogy milyen módon, de ha egyszer valaki kiszabadulna és feljutna a barlangból a felszínre, és szembesülne a valódi világ fényével, és minden egyébbel, amely számára korábban még elképzelhetetlen lett volna. Nos, vajon hogy érezné magát egy ilyen személy, akit a példa kedvéért nevezzünk, most mondjuk Jácintnak? Kétségtelen, hogy Jácint szemét igencsak bántaná a korábbiakhoz képest, többszörös erősségű fény, de a látvány azon túl, hogy vakítaná, el is bizonytalanítaná. Miután meglátja a fényes kinti valóságot, főhősünk azonnal észrevenni az árnyékát a földön. Minden más bizonyára figyelmen kívül hagyna elsőre, ugyanis minden egyéb dolog, ami nem árnyék, számára teljes mértékben értelmezhetetlen térbeli dolog lenne. Jácint feszült és minden bizonnyal szorongó lelkiállapotát idővel egy felismerés, egy amolyan megvilágosodott tudatállapot váltaná fel, amely által megértené, hogy az, amit korábban valóságnak hitt, csupán a valódi valóságnak egy parányi vetülete volt. Ezt bizonyítaná az, hogy a szemlélődése legvégén észrevesz egy hatalmas fénylő tárgyat az égen, amely miatt minden dolognak árnyéka van. Jácint kétségtelenül beismerné, hogy az illúzió, amelyet eddig egész életében hitt, csak az igazság torz vetülete volt, és bár nem tudja, hogy miért, de a világ kiterjedtségében és minőségében sokkal másabb, sokkal több, mint ahogy azt ő eddig valaha is gondolta volna. A korábbi beszűkült érzékelésének köszönhetően csak lassan kezdi megismerni a külső világ attribútumait, a megszerzésre váró tapasztalatok által, amelyek mind-mind egy új neuronkapcsolat létrejöttét jelentik Jácint agyában. Az új eddig ismeretlen, sőt mi több elképzelhetetlen dolgok valóságos sokként hatnak főhősünkre, amely pánikot keltő döbbenetet a felismerés utáni megnyugvás, majd öröm váltja fel. Persze a történet nem ilyen egyszerű. Gondolj csak bele, Jácintnak nem csak azzal kell szembenéznie, hogy mindaz, amelyet ő maga valóságnak hitt korábban csupán csak illúzió volt, hanem mindenki, akit eddig ismert,
akivel együtt élt és közös világnézetet osztott, a barátai, a családja és mindenki más hamis tudás birtokában vannak. Nos, ez egy hatalmas terhet és fájdalmat jelent Jacintnak. Ekkor eszmél rá egy újabb, nagyon lényeges dologra, kedves főhősünk, mégpedig arra, hogy ezt a paradigmaváltást nem lehet szóban elmondani. Ugyanis ő maga sem hitte volna el a barlangban, hogy a világ valójában egy sokkal hatalmasabb, sokrétűbb és minden tekintetében színesebb valóság. Nos, Jacint paradigmaváltó felismerése után visszatér a barlangba. Az ott lévők azonban bolondnak nézik, és azt gondolják, hogy a kintléte megőrítette, és végső soron minden szavára erőszakosan reagálnak. Más szóval a barlangba lévők döbbenetét nem megnyugvás, hanem erőszakos viselkedés váltja fel, amely a történet bizonyos interpretációiban bizony Jacintnak a halálát jelenti. Platón analógiája szerint a barlangban tartózkodók tudatlansága veszélyes a társadalomban azokra nézve, akik tisztán látnak. Történetesen tanítója Szókratész halálbüntetést kapott Athénban. Bizonyítandó, hogy a tudatlanság végső soron mindig erőszakkal válaszol. A formák elmélete, vagy angolul a Theory of Forms metafizikai elképzelése Platón számos művében előfordul. De úgy is mondhatnánk, hogy a filozófiájának szerves részét képezi. Ez érinti minden jellegű érzékelésünket, az érzelmeinket, a szép érzékünket, és természetesen mindent, amiről fogalmat alkotunk. Nos, a barlang hasonlat Platón epistemológiájának, azaz ismeretelméletének, és ontológiájának, azaz lételméletének központi eleme. Fontos szem előtt tartani, hogy a hasonlat egy nagyon összetett jelentéssel bíró szöveg, amely egyszerre több dologra is rámutat. Az emberek általában az érzékszerveikre támaszkodnak a valóság megismerésekor, de ezek az érzékszervek minden esetben csak árnyékképeket mutatnak meg, nem a valóságot magát. Az, hogy a saját árnyékképünk mennyire van közel a valósághoz, sok mindenen múlik, azonban a tudásunk minden esetben részleges és torzított. A kérdés, hogy mennyire. A barlangból való kiszabadulás és a fényhez való alkalmazkodás a tudás megszerzésének folyamatát szimbolizálja. A tudás megszerzése és az ezzel járó felismerés nem könnyű. Sok esetben fájdalmas és zavaros lehet a korábbi hiedelmekkel való szembenézés. A nap Platón szerint az ideák világát képviseli, ami az örök és változatlan igazságok és formák birodalma. Az árnyékot vető nap által a tárgyak árnyékai csak tökéletlen másolatai az ideáknak. Platón szerint a legtöbb ember valójában barlangban él, és soha nem jut el a valódi tudás megszerzéséig, ugyanis alapvetően messze vagyunk ettől. Némelyek fizikailag képtelenek erre, míg mások a megvilágosulástól való félelemnek köszönhetően kerülik azt. Szerinte azonban az igazi filozófus képes kiszabadulni a barlangból és meglátni az igazságot. A barlang hasonlat jelentésével lényegében azonos a görög mitológiában szereplő Prométheusz, a titán története, aki a görög istenek elől ellopta a tüzet, amelyet az embereknek adva azok képessé váltak megalkotni az első fejlett civilizációt. Mindkét történetben a tűz, illetve a nap, a tudás és a megvilágosodás szimbóluma. A hasonlóság tetten érhető, arra gondolunk, hogy Prométheusz tüzet hoz az embereknek, amely a technológia és a tudás alapja. Vagyis gyakorlatilag a tűz maga a tudás. Míg Platón barlang hasonlatában a napfény a legmagasabb igazságot és a tudást jelképezi, azaz maga a nap, vagyis a legfelsőbb idea képviseli az igazságot, amelyet meglátva rájövünk, hogy a közvetlen környezetünkben észlelt dolgok nem feltétlen valósak. Ilyen például az árnyék. Prométheusz történetéről egy külön videóanyaga fog szólni, de gondoltam, hogy érdemes pár szóban megemlíteni. Nos, a barlang hasonlat, ahogy már említettem, egy széles körben elterjedt, metaforikus történet. Az elmúlt több mint 2000 év során rengetegen tanulmányozták, gondolkodtak rajta és elemezték. Ez megfigyelhető a filozófia mellett többek között például az irodalomban és a művészetekben egyaránt. Platón ezáltal a filozófia történet alfájává vált. Minden európai jelentős gondolkodó eszméje valamilyen módon Platónéval korrelál, rezeg együtt, esetleg éppen cáfolni próbálja. A platóni dialógusok a világ történelem egyik legfontosabb és legbefolyásosabb literatúrái. A barlang hasonlat értelmében mindannyian a barlangba születünk. A valódi tudás megszerzéséhez és az igazság birtoklásához túl kell látnunk az érzékeléseken, és meg kell értenünk azt a fogalmat, amit Platón ideának nevez.
Egyedül az ideák képesek elvezetni bennünket a valóság megértéséhez. Bizonyos filozófiák a legfelsőbb ideának magát Istent tartják, ahonnan maga a valóság származik, és ahonnan akár csak a napból a szellemi és fizikai árnyékok keletkeznek. Ez a legfelsőbb ideától származó fény, amely árnyékot vet, a barlangból kijövő ember számára csak a legutoljára érzékelhető dolog, miután a szeme már hozzászokott a kinti valósághoz, ugyanis csak utána képes feltekinteni és észrevenni azt. Nos, ott van Arisztotelész. Ő bár Platón tanítványa volt, mégis gyakran vitatkozott mesteren nézeteivel, különösen az ideák világával kapcsolatban. Arisztotelész inkább az anyagi világ megismerésének lehetőségeit hangsúlyozta. Tovább haladva a reneszánsz idején a barlang hasonlat nagy hatást gyakorolt az emberi tudás és a valóság természetének újragondolására. A modern filozófusok epistemológiája és ontológiája, mint amilyen például René Descartes vagy Immanuel Kant, szintén vitatták, valamint tovább gondolták a valóság és a tudás természetét Platón gondolatai alapján. Az egzisztencializmussal és posztmodernizmussal foglalkozó filozófusok, mint amilyen például Jean-Paul Sartre és Michel Foucault, szintén reflektáltak a valóság és az illúzió kérdéseire, ami szoros kapcsolatban áll Platón gondolataival. Az említett gondolkodókon túl természetesen meg annyi személy van még, akiket megihletett Platón barlang hasonlata. Ez a már elmondottakon túl annak köszönhető, hogy egy könnyen érthető analógia, amely a lehető legnagyobb rendű fogalmat hivatott bemutatni, a tudás és a tudatlanság kontrasztját. A barlang hasonlatnak számos átdolgozása és modern interpretációja létezik. Például ott van a Matrix című film, ami talán a legismertebb példája a barlang hasonlat modern interpretációjának. A filmben a szereplők egy virtuális valóságban élnek, ami csak egy illúzió, hasonlóan a barlang falára vetített árnyékokhoz. Ott van George Orwell 1984 című regénye. Ez szintén tartalmaz olyan elemeket, amely a valóság manipulációjára és az igazság elferdítésére emlékeztetnek, bár főként politikai kontextusban. Ott van többek között Gilles Deleuze és Félix Guattari, akik szintén foglalkoztak a valóság különböző rétegeivel és a társadalmi tudatosság kérdéseivel, amelyek részben a barlang hasonlathoz kapcsolódnak. Ezen a pár példán túl természetesen rengeteg olyan anyag van még, amelyet a barlang hasonlat ihletett meg. Ha esetleg eszetekbe jutna ilyen, azt nyugodtan írjátok meg a kommentekben. Platón metaforája akkora kézzel fogható nyomot hagyott a modern társadalmi gondolkodáson, hogy azt az ember elsőre talán nem is gondolná. Többek között Konfuciusz mellett, akiről szintén van egy külön anyag a harmadik csatornán. Elképesztően nagy hatással volt Platón valóságértelmező hasonlata az oktatás, valamint a társadalmi igazságosság fejlődésére. A barlang hasonlat talán legfontosabb része a barlang lakók közönye az igazsággal kapcsolatban. És érdekes látni, hogy ez a kimutatott közöny milyen hatással van arra, aki tudatában van az igazságnak. Platón barlang hasonlata nem csupán egy kézzel megfoghatatlan filozófiai elmélet, hanem egy metafora, amely a tudás és az igazság keresésének univerzális küzdelmét szimbolizálja. A barlang hasonlat kortárs relevanciája töretlen, és egyértelműen továbbra is az inspiráció forrása marad. És bár a metafora megértésével egy lépéssel közelebb kerülhetünk a teljes élethez, azonban fennmarad egy kérdés. Vajon érdemes kijönnünk a barlangból? Ezzel kapcsolatban kérlek, írd meg kommentben a véleményed. A videó végéhez értünk, és köszönöm, hogy velem tartottál. Remélem értékesnek találtad az anyagot. Ha igen, akkor találkozzunk a legközelebbi videóban is. Ehhez javaslom, hogy iratkozz fel és nyomd meg a csengő ikont, ugyanis ez az egyetlen módja annak, hogy azonnali értesítést kapj, ha felkerül egy új videó a csatornára. További kellemes napot kívánok! Sziasztok!